Azt mondja, a lány mondja először. Szomorúság kerülgeti a szívem. 3 napja nem írtál rám egyszer sem. 3 napja nem lájkoltad a csókos szelfimet. Talán bizony letiltottál engem. Azt mondja a legény. Mikor felhők tornyosulnak az égen, barna kislány, ne szóljál be én nékem. Nem lájkoltam, nem is írtam bizén azóta, hogy az exed a profil képed lájkol. Azt mondja erre a lány. Azt mondtad, hogy otthon kell ma tanulnod, de az iPhone-od a kocsmában becsekkol. Na ezért kell vigyázni a hely meghatározással a Facebookon. Nagyon, nem véletlen tanítják a gyerekeiket el. A családi állapodod miért cserélgeted? Vigyáss, innen. Miért posztolgatsz nyálas idézetet? Azt mondja erre a legény. Ne csücsöríts a tükörbe, mert nem áll jól. Ne posztold ki, ha valaki lesmárol. Ne jelölj be az összes képen, jaj, szépen kértelek. Nem kell tudja mindenki, hogy ismerlek.